hivatalában megvalósítani. A város polgármestere egyebek mellett az önkormányzat működéséről, a Hímerház felújításáról beszélt a Nemzeti Közszolgálati Egyetem hallgatóinak. Cserparkovics András szerint a közigazgatásban rengeteg változás történik, azonban még mindig érdemes a köztisztviselő szakmát választani. Közösségért dolgozni az mindig szép, az mindig egyfajta szolgálat, ami ráadásul nagyon komoly kihívásokat is, szakmai munkát is rejt magában, és én egyébként azt is gondolom, hogy ma már mind szakmai felkészültségben, mind megbecsülésben is közelít ez a szektor a magánszektor egy részéhez. A Nemzeti Közszolgálati Egyetem diákjai 3 napot töltenek városunkban, és ez idő alatt gyakorlati tapasztalatokat szereznek. Tegnap már 2 előadással egy ingatlan nyilvántartást érintő, földhivatali eljárást érintő előadással, és egy biztosítási jogi területet érintő előadással kezdődött. Ma kora reggel a törvényszéken, Fejér megyei törvényszéken kezdtünk. A polgárjogi és közjogi tudományos diákkör tagjai a tanulmányúton megismerkedtek a város közigazgatási rendszerével. A csoport célja az, hogy ne csak Székesfehérváron, hanem az ország legtöbb nagyvárosában tegyenek hasonló látogatást.